Megmondod? Megmondod, hogy hívnak? Ani. És a hugit? Baba. Nem, de a nevét. A nevét mondd meg nekem. Baba. Regi. Nem úgy hívják? Dancos. Dani, szereted anyát? Anna. Szereted? Bibis. Bibis, hol? Hol van a bibim? Ott a baba. A lábamon. Baba. És azért nem szeretsz, mert bibis vagyok? Bibis. És apát szereted? Szőrös. Szőrös, igen. Baba is. Baba nem szőrös. Nem. És a papát szereted? Nem. Miért? Papa. De miért? Papa. De miért nem szereted? Itt Szereted? És a Baláskát? nem. Miért nem? Ez kódó. De Tatita. miért nem szereted a... Tatita. Jancsika rajzolta neked, igen. De miért nem szereted a Balást? Nem. De miért? Nem. Pedig ő szeret téged. Szeret a Balázs téged. De ez. Na akkor te is szereted, igaz? Na, add ide azt a kalapácsot, mert kezd az agyamra menni. Na, szóval szereted a Balást? Na azért. És még kit szeret? Visszaadom, hogyha elmondod, még kit szeret. Topsa. Robcát is? És a Beát? Nem. Miért nem? Bajas. Hajas? Nina. Lényét szereted? Bajas. Balázs anyukája. Bajas. És a Jancsikát szereted? Tatita. Igen? Igen. És a Nikit? Nikit is? És a Gabikát? Nem. Miért nem? Tatita. De miért nem szereted? Bajas. Hajas? És a Dávidot? Nem. Miért nem? Bajas. Ő is hajas. És a Roikát, a babát, pici babát, tudod? Őt szereted? Igen? Jól van. Megmondod nekem, hogy mikor mész Oviba? Szeptemberbe? És várod már? Mi? Hol? Mi az a víz? Hova kell a víz? Bolyat. Mi? Más. Más. És a pumit szereted? Nem. Szőrös. Szőrös. És a cikát? Táját. Szereted? De is szőrös. Nem is. Nem is. Nem is. Hát dehogy nem szőrös. És a pipiket? Ő tollas. Azért? És mit tojnak a pipik? Ugyan. És a tojást azt szereted? Tojászat. Az finom, igaz? Tani is. Dani is finom. Hát hadd kóstoljam meg. Tényleg. Hát nekem nem mi van a fejednél. Na. Te csak ezt tudod hozzáfőzni, igaz?